köszöntöm Önöket, főegyetemi néptáncot. A ma esti párbeszédre fáradhatatlan lelkesedéssel készültünk, amióta Hortobágy Ivett és Undák Kristóf fejében megszületett bemutatkozó előadásunk. Együttesünk 2001. szeptemberében alakult Újdosó Attila építész hallgató szervezésében. A kezdetben még Bercsényi Tánckörnébe hallgató, főként kollégistákból álló maroknyi csoport fő célja a Bercsényi Kollégium tangó diák életének felrázása volt. A jó hangulatú és nyitott társaságnak köszönhetően a csapat már kibővült, így most egy kezdő és egy haladó csoport mutathatja be elmúlt évi munkáját. Műsorunk a két csoport közötti élő kapcsolatra építve a kezdő és a haladó táncosok tolmácsolásában a tánc és a zene nyelvén a Vízelítők, Kalotaszeg, Sárköz és Válaszút község változatos tánci világában. Célunk, hogy előadásunkban úgy szólaljunk meg a nyelven, hogy beszélgetéshez ötösséget. Ehhez kívánok